Szabadka önkormányzata egy ideglenes segélyközpont kialakítását tervezi 150-200 fő számára. A helyszín előkészítése napokon belül megkezdődik, az építkezési munkálatokhoz pedig 10-15 nap múlva fognak hozzá. Maglai Jenő Szabadka polgármestere szerint akár már egy hónap múlva, de mindenképp a tél beállta előtt elkészül a központ. Az ingatlan az önkormányzat tulajdonában van, ez az ingatlan ez alkalmas arra is, hogy a téli hónapokban is ellássuk a migránsokat, és az ingatlannal kapcsolatos beruházásokat, amelyek elsősorban az adaptációt illeti és a rekonstrukciót illeti az épületnek, az pedig egy német segélyszervezet fogja pénzelni teljes egészében. A migránsok Szerbián csupán átutaznak, húzamosabb ideig nem akarnak az országban maradni, és a kormány nem kényszeríti őket arra, hogy olyan helyen tartózkodjanak, ahol nem akarnak. Jelentette ki Alexander Vulin. A szociálpolitikai miniszter szerint fontos tény, hogy a szabadkai központ költségeit a nemzetközi közösség fedezi, nem Szerbia költségvetését terheli. Subotica može da kaže da su počeli da počinju radovi na pripremanju odgovarajućeg objekta, objekta koji će pomoći ovim ljudima kada se promene vremenski uslovi, kada krenu kiše, kada počne zima, da niko ne bude na mrazu, da niko ne bude na kiši, ali isto tako da niko ne uznemirava svakodnevni život građana. Tako ćemo pomoći i migrantima, tako ćemo pomoći i građanima Subotice. Vulin hozzátette, Szerbia 96.000 menedékkérőt vett nyilvántartásba, ami többszöröse a más országok által feljegyzett migránsoknak. A szociálpolitikai miniszter szerint Szerbia ezzel tanúsítja, hogy felelősen a nemzetközi előírások és saját törvényei tiszteletben tartásával kezeli a kérdést.